Köszöntöm nézőinket, Önök a Tolnatáj televízió híradóját látják. Csobán Katics Bernadett vagyok, főbb témáink néhány mondatban. Folytatódik a munka, átvette országgyűlési megbízó levelét Horváth István. Az első vizsgára készülnek, megkezdi tevékenységét a Tolna megyei vizsgaközpont. Benne volt a kulcs, ellopta. A felelőtlen autótulajdonosok figyelmét kéri a rendőrség. Építkezés, megoldódni látszik a vízzel vezetés Kétyen. Sok munka lesz a következő 4 évben, de a cél, hogy a térség fejlődése folytatódjon. Ezt mondta Tolna megye egyes számú választókerületének országgyűlési képviselője, miután átvette a következő 4 évre szóló megbízó levelét. Horváth István kiemelt célként említette, hogy új szülészet és rendelőintézet épüljön Szekszárdon. 5. alkalommal vehette át országgyűlési képviselői megbízó levelét Horváth István. A Fidesz-KDNP politikusa az április 3-ai választáson a Tolna megye egyes számú választókerületében leadott voksok 55,51%-át szerezte meg. Azt mondja, a következő 4 évben a legfontosabb célja az lesz, hogy folytatódjanak a fejlődések a térségben. És a következő időszakban is azért szeretnék dolgozni, hogy nem csak Magyarországon, hanem itt Szekszárd is térségében, a választókerületen mind a 17 településében az emberek úgy érezzék, hogy gondoskodnak. Horváth István kiemelte, a választókerületében az elmúlt 4 évben csak úthálózatfejlesztésre több mint 23 milliárd forint jutott. Emellett pedig számos fejlesztés történt a megyeszékhelyen, Tolnán és a falvakban is. Az oktatási intézmények, egészségügyi intézményeknek a felújításai minden településen megtörténtek. Szinte egyedül egy nagy kihívás van, ami a Szekszárdot és a megyeszékhelyt érinti. Következő ciklusban meg kell építeni az új szülészeti és nőgyászati blokkot, valamint Szekszárdra egy új szakorvosi rendelő. Az országgyűlési képviselő a Szekszárdon épülő úszodáról szólva azt mondta, a beruházást átveszi az állam, így nem lesz akadálya, hogy a létesítményt a ciklusban megnyithasson. Ismét egy nukleáris fűtőelemeket szállító repülőgép érkezett Oroszországból, így a következő időszakban is garantált a paksi atomerőmű működése. Ezt a külgazdasági és külügyminiszter közölte szerda délelőtti videó bejelentésében. Szijjártó Péter azt mondta, a magyar energia összetételben a nukleáris energia fontos szerepet tölt be, hiszen a paksi reaktorok összteljesítménye 2000 megawatt, és hazánk ebből fedezi teljes áramfelhasználásának harmadát. Mindehhez azonban nukleáris fűtőelemekre van szükség. A szankciós rendelkezések alól a nukleáris tevékenység, a nukleáris energia előállítás mentességet élvez, így bár a légi közlekedésre érvényesek a szankciók, ennek a repülőjáratnak a közlekedése a kivételek közé esett. A paksi atomerőmű a magyar villamosenergia előállítás felét tudhatja magáénak, magyar villamosenergia felhasználásnak pedig az 1/3-át a paksi atomerőműből fedezzük, ezért stratégiai, nemzetbiztonsági fontosságú, hogy megfelelő mennyiségben és időben rendelkezésre álljon nukleáris fűtőanyag. Azzal, hogy ma ez a szállítmány megérkezett, így ismételten a következő időszakra a paksi atomerőmű működése garantált, így Magyarország energiaellátásának biztonsága felől ebből a szempontból sincsen okunk az aggodalomra. Fenntarthatósági szemléletformáló programot indít mikro-, kis- és középvállalkozásoknak a Magyar Kereskedelmi és Iparkamara. A program első eleme a napokban megjelenő e-bookként elérhető fenntarthatósági kézikönyv. A kézikönyv összefoglalja azokat a kérdéseket, ahol a kis- és középvállalkozásoknak fontos szerepe lehet az erőforrások megóvásában. Az ingyenes kézikönyv megjelenése után májustól csoportos mentorálás, valamint e-learning tananyag is segíti a regisztráló vállalkozásokat. Megkezdi tevékenységét a Tolna megyei vizsgaközpont. Az intézmény legfőbb célja, hogy a számonkérések során a tanulóknak elérhetővé tegyék az általuk választott szakmák és szakképesítések megszerzését, és ezzel segítsék őket a céljaik elérésében. A társaság 19 képzési területen fog vizsgákat szervezni.
Az első vizsgára készül a Tolna megyei vizsgaközpont. A szervezet 2020. júliusában jött létre. Sluzek Éva, a központ vezetője elmondta, hogy együttműködő partnereik bevonásával számos helyszínen lesz lehetőségük számon kéréseket szervezni. 2022. április 21-22-én szervezzük az első ilyen witness vizsgánkat. A Tolna megyei SC Ady Endre Technikum és Kollégium vizsgahelyszínén a sminkes és szempillaépítő szakképesítésben részt vett tanulók számára. Ezt követően pedig vállalkozási mérleképes könyvelő, falusi turizmus szolgáltató, élelmiszer eladó, valamint webfejlesztő képesítő vizsgákat szerveznek, de folyamatosan érkeznek megkeresések az ország más területeiről is, mondja a vezető. A vizsgaközpontnak a fő célja, hogy a vizsgák megszervezése, lebonyolítása során a vizsgázók számára elérhetővé váljon az általuk választott szakmák, részszakmák, szakképesítések megszerzése, ezáltal segítve őket a céljaik elérésében. Ezen felül a szervezet továbbra is várja a pályázatokat a vizsgáztatói névjegyzékbe történő felvételre. Vizsgabizottsági tag, feladatfejlesztő és véleményező szakértő, illetve jegyző szerepkörbe. 1407 új koronavírus megbetegedést igazoltak kedden idehaza. Ezzel a járvány kezdete óta összesen 1.885.865 főre nőtt a beazonosított fertőzöttek száma. Elhunyt 29, többségében idős, krónikus beteg, így az áldozatok száma 46 ezer főre emelkedett. Tolna megyében 42 fertőzöttet regisztráltak a hét első munkanapján, ezzel a járvány kezdete óta 39.844-re nőtt a megbetegedések száma az országnak ezen a részén. Tovább csökken a szennyvizekben a koronavírus koncentrációja idehaza. Számottevő enyhülés a vizsgált Budapest környéki Szekszárd, Győr, Miskolc, Nyíregyháza, Pécs, Salgótarján, Székesfehérvár és Zalaegerszeg esetében figyelhető meg. A pollen szezon idén már az év első napjaiban megkezdődött. A Nemzeti Népegészségügyi Központ mérései szerint pedig a tavaszi allergén növények pollen szórása is fokozatosan erősödik. A nyíré a közepes tartományban alakul, a platáné azonban Pécs környékén eléri a magas, minden allergiásnál tüneteket okozó szintet. A tavaszi csúcsidőszak az elkövetkezendő hetekben várható. Az NNK jelentése szerint ekkor már a nyírpollen szórása is tetőzhet, és tüneteket okozó mennyiségben megjelenhet a platán mellett a tölgy, a bükk, a fenyőfélék, illetve a pázsitfűfélék pollenje is. Kiemelték, hogy aki eddig még nem tette meg, most itt az ideje, hogy felkeresse kezelőorvosát a megfelelő gyógyszeres kezelés beállítása érdekében. A kocsiban hagyott kulcs miatt tudott autót lopni egy tolvaj néhány napja Faddon. A férfit hamar elfogták, akiről kiderült, hogy ivott és drogozhatott is a bűncselekmény elkövetése előtt. A rendőrség azt kéri, senki ne hagyjon kulcsot a parkoló autóban, ezzel ugyanis akár másokat sodorhat veszélybe a felelőtlen tulajdonos. A rendőrök készítették ezeket a fotókat, miután az ellopott kocsit megtalálták a tolvajházától nem messze. A férfi egész egyszerűen rányított a parkolóautóra, amiben a tulaj benne hagyta a kulcsot, így tudta elvinni. A tettes ittas volt, valamint felmerült még kábítószerfogyasztás gyanúja is, így újabb mintavételre is előállították. Húsvét vasárnap a délelőtti órákban tett bejelentést egy 58 éves faddi férfi, hogy a faddi tanyasorról ismeretlen tettes elvitte Suzuki típusú személy autóját. Kollégáimnak elmondta azt is továbbá, hogy az autót ő nyitva felejtette, és benne hagyta még az indító kulcsot is. Elmondta továbbá az egyenruhásoknak azt is, hogy az autót egy ismerőse a fa településén látta, amelyet egy számára ismeretlen személy vezetett. Nem ez volt az egyetlen hasonló eset mostanában Tolna megyében. A rendőrség szóvivője azt kéri, hogy senki ne hagyja a kulcsot a parkoló autójában, ezzel ugyanis balesetveszélyes helyzetet idézhet elő a felelőtlen tulajdonos. Itt szeretnénk felhívni mindenkinek a figyelmét arra,
hogy az, aki a járművét olyan állapotban hagyja az úton, vagy a parkolóban akár, hogy azt bárki más elviheti. Itt arra gondolok, hogy az autót nyitva hagyja, illetve az indító kulcsot is benne hagyja a kocsiban, az szabálysértést követel, és vele szemben kollégáim akár szabálysértési eljárást is indíthatnak. A figyelmetlen autósoknak tehát nem csak kocsijuk ellopásával kell szembenézniük, de akár súlyos pénzbírsággal is sújthatóak. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara április 15-én beüzemelte az országos jégkármérséklő rendszert, mely így megkezdte 5. védekezési szezonját. A riasztási időszak szeptember 30-áig tart. Az ország 986 pontjáról ezüstjodidot a felhőkbe juttató rendszer évente sok milliárd forint kárt előz meg a mezőgazdaságban, emellett lakossági, ipari, állami létesítményeket, ingatlanokat és ingóságokat is véd. A NAK által kiépített rendszer működtetéséhez az Agrárminisztérium a kárenyhítési alapból évi legfeljebb 1,5 milliárd forintot biztosít. Az előzetes számítások szerint a rendszerre fordított minden egyes forint mintegy 33 forint éves termelési értéket óv meg. Ez évente 50 milliárd forint megmentett termelési értéket jelent, hangsúlyozta közleményében a kamara. Tavaly a gazdálkodók 39 000 hektárra jelentettek be jégkárt, míg 2017-ben az utolsó évben, amikor még nem működött a rendszer, 72 000 hektárnyi mezőgazdasági jégkár keletkezett idehaza. A Magyarországi Tájházak Szövetsége szombaton és vasárnap rendezi a Tájházak Napja című országos rendezvénysorozatát 18 megye, csaknem 60 tájházában és 2 határon túli településen. Az eseményhez csatlakozó intézmények a legtöbb helyszínen ingyenesen várják a vendégeket. Meghatározott időpontokban szakvezetéssel mutatják be az egyes épületek berendezéseit, vagy hagyományőrző csoportok lépnek fel, és kézműipari portékák között lehet válogatni, tájjellegű ételeket kóstolni. Tolna megyéből eddig 10 tájház csatlakozott. Mások mellett Sióagárdon, Bátaszéken, Bátán és Bogyiszlón is programokkal készülnek. Kétyen minden nyáron gondot okoznak a villám árvizek. A hirtelen lezugduló eső több esetben nem csak az utcákon hömpölyög ilyenkor, de az ingatlanokban is károkat okoz. A területfejlesztési operatív program lehetőségeit kihasználva most megoldódni látszik a probléma. Mindenki, aki a hidat építette, akkor abban az időben olyan hidat csinált, amihez pénze volt, illetve ahogy ő azt kitalálta. Ezért aztán a csapadékvíz elvezetése nem a legmegfelelőbb ezekben az utcákban Kétyen. Ha elérkezik az augusztus, a falubeliek mindez idáig félve kémlelték az eget, mert évek óta megérkezik az esőzés is, amely elönti az utcákat, megrongálja a kerítéseket és vízzel tölti meg adott esetben a házak szuterinjét. Amikor a villámárvizek jönnek, akkor ahol most állunk a kerítéstől a túlsó oldalig, egyben van a víz általában. Ennek a legnagyobb okozója a bal kezemnél lévő árokrendszeren lévő hidak, amiknek az áteresztő képessége nagyon-nagyon kicsi, illetve a hidak nyomvonala össze-vissza van, és ezért a víznek szinte akadályát képezik, és egy pillanat alatt az árokból kilép ez a nagy mennyiségű csapadékvíz, és elönti az utcát. Éppen ezért pályázott a település a vízelvezető rendszer korszerűsítésére a településfejlesztési operatív programban, és nyert 126 millió forintot. Ez egyfajta értékmentés, mondta Gödrei Zoltán polgármester, hiszen ezek a pályázatok pont azt a célt szolgálják, hogy az itt élők házait, értékeit megmentsük. Az árokrendszer megújítása nem a végleges megoldás, hiszen a következő lépésben arra törekszik majd a település vezetése, hogy ezeket a vizeket kivezesse a falu szélén található gyűjtő területre. Regionális híreink következnek. Új hajók, fejlesztések, sűrűbb menetrend. Elindult a 176. hajózási szezon a Balatonon. Családi nap jótékonysági céllal. Mintegy 500 000 forint gyűlt össze a beteg kisgyermek javára. Hagyományaink éltetői. A Szennai Skanzenben minden a húsvéti népszokásokról szólt.
A hagyományokhoz híven nagyszombat délelőtt elindult a 176. balatoni hajózási szezon. Az első járat ezúttal is a siófoki kikötőből futott ki, így hétvégente már hajóval is elérhetők a Balaton nagyobb kikötői. Júniustól pedig online jegyvásárlásra is lehetőség lesz. Jó napot! Nagy volt a nyüzsgés szombat délelőtt a siófoki kikötőben, sokan váltottak jegyet az első járatra. A hagyományokhoz híven idén is nagy szombaton indult el a hajózási szezon a Balatonon. Elsőként a Szent Miklós motoroskelt útra Siófokról, fedélzetén számos utassal. Nézd csak, kérdés, nézd, hogy hullámzik a Balaton. Nagyon szépen hullámzik, látod? Ez a nagymama az unokáival érkezett, mint mondja, nyaranta gyakran hajóznak a Balatonon. Főleg nyáron, amikor ugye nyári időszakban üdülés, mikor üdülünk, akkor minden alkalmat kihasználunk, hogy egy hajóra fel tudjunk ülni. A csaknem egy órás utat a gyerekek is élvezték. Nagyon jó, mert szeretem, hogyha így hullámzik a hajó, meg szép a kilátás. Ez pedig már Balatonfüred, ahol ünnepi műsorral várták az első járatot. A hajózási társaság idén sem emelt az árain, miközben egy folyamatosan megújuló flottával kezdik a szezont. Várjuk az új hajókat is, amelyek épülnek. Az első pont már vizen van, megtörténtek az üzempróbák, és már a szállításra való visszavontása folyik. Az első katamarán is hamarosan vízre kerülhet, úgyhogy ha minden jól megy, akkor az a bizonyos épülő 4 hajó még az idei évben a Balatonra tud kerülni, és aztán forgalomba tudnak állni. Áprilisban a Balaton két partját összekötő kiránduló járatok hétvégente napi 4 alkalommal közlekednek majd Siófok, Balatonfüred, Tihany között, illetve Fonyód és Badacsony között. Valamint sétahajókkal is várják az érdeklődőket Badacsonyban, Keszthelyen, Siófokon és Balatonfüreden. Április végétől pedig tovább sűrűsödnek a járatok, és egyre több kikötő is becsatlakozik a hajózási szezonba. Jótékonysági családi napot tartottak egy kaposvári lovastanyán hétvégén. A felajánlásokkal egy leukémiás kislányt segítettek a szervezők. A rendezvényen a pónilovaglás mellett ügyességi játékok, tojáskeresés, valamint előadások is várták a családokat. Egy lovas barátunknak a családja nehéz helyzetbe került, és ő rajta próbálunk megsegíteni. Hát úgy néz ki, hogy a nap végére elég komoly összeg össze fog jönni. A hétvégén ismét megtelt élettel a kaposvári Maestro lovastanya, ezúttal ugyanis egy jótékonysági gyűjtéssel egybekötött családi napot szerveztek ott. Évek óta hagyományosan megrendezzük ezt a úgynevezett csoki tojás kereső napot. Hát ugye tavaly sajnos nem lehetett, de hát úgy látszik, hogy nem felejtettek el bennünket, mert elég szép számmal összejöttek. A lényeg az, hogy egy csomó játék ki van találva, amiben többek között benn van a lovaglás is. A gyermekeknek 3 feladatot kellett teljesíteni ahhoz, hogy aztán részt vehessenek a csoki tojások keresésében. Az ügyességi játékok levezénylésében ismert sportolók, például egykori röplabdázók segítettek. Jótékonysági célra megy az egész, egy rákos kisgyerek megsegítéséért, és az ilyeneket mindig szívesen vállalom, hogyha tudok, akkor segítek. Annak idején ugye a sportmúltból is kifolyólag ott is volt, hogy ahol tudtunk segítettünk. Most itt éppen nem abban a sportban, amiben játszottam, de hasonló sportág, kosárlabdába próbáljuk a gyerekeket ügyességi játékba beszervezni. A torna is a családok egyik kedvenc programja volt. Átmozgató tornát tartottam 11 órától, egy ilyen nagyjából 5 perceset, ugye eleve hideg is van, és ez egy ilyen családi nap, úgyhogy mindenkit szívesen vártam erre az átmozgató programra. Patkódobás, kockarakás, zsákban ugrálás is szerepelt a feladatok között. Hála Istennek nagyon-nagyon sok kisgyerek és a családja látogatott meg minket. Igazából nem tudok kiemelni játékot, hogy melyik, ami a nagyon kedvenc. Nagyon tetszik nekik a nyuszi simogató, mondjuk azt szerintem lehet, hogy már így a leveleket leadták így stikkába, hogy mit hoz a nyúl. A gyermekek örömmel vettek részt a családi napon. Én nagyon jól érzem magamat, mert tök jók voltak a pályák, meg jól tudok szórakozni. Én azért jöttem ide, mert sokat voltam már itt, és szeretem ezt a helyet, és jól érzem magam. A rendezvényre több száz család érkezett, akik a nap végére közel 500 000 forintot adtak össze. A szervezők ezt az összeget egy leukémiás kislány javára ajánlották fel.
Tojásírás, népi játékok és hagyományos locsolkodás is várta az érdeklődőket a Szennai Skanzenben, Somogy megyében. A hosszú hétvégén igazi húsvéti forgatagot tartottak. Az ország minden részéről érkeztek látogatók a Skanzenbe. Papírból és gyapjúból készültek ezek a bárányok a Szennai Skanzenben, a gyerekek szívesen kézműveskedtek. Kivágtuk, és gyapjasból készült. És kisínáztuk a fülét meg a szemét. A legtöbben azonban talán mégis a locsolkodás hagyományának felelevenítését várták. Szabad locsolni! Hát szabad, szabad, ha már ilyen szép verset mondtál, hogy nem fogadjatok a kisebbeket! Szaladjatok, lányok! Szaladjatok, lányok! A Zselici Művészeti Iskola fiataljai somogyi népviseletekbe öltözve vonultak fel, a legények pedig ezúttal is vödörből locsolták meg a lányokat. A víz, az a megújulás, és a lányokat, hogyha megöntözik ezzel, akkor ugye ők is frissek, egészségesek és termékenyek lesznek, tehát termékenységvarázslás is volt, és ezért kapták ugye a piros tojást. A lányok azt mondták, bár kicsit hideg volt a víz, örülnek, hogy részt vehettek a locsolkodásban. Ez az első locsolás volt, és jó volt. Elfáradtam, fázok is. A Skanzenben ezen a hétvégén a húsvéti ünnepkörhöz tartozó szokásokat elevenítették fel. A szervezők szerint erre azért is nagy szükség van, mert egyre kevesebb néphagyományt ismerünk. 4 nap alatt több ezeren fordultak meg a falu múzeumban. Érződött is, hogy a látogatóknak is hiányzott a Skanzen, nem csak nekünk ők, úgyhogy nagyon sokan jöttek hozzánk tojást festeni, kisgyerekekkel készültek itt a kézműves báránykák, és akkor a mai nap már a locsolásról szól elsősorban. A húsvéti forgatag közös táncházzal ért véget. Végül mutatjuk újra röviden, hogy miről szólt a híradó. Folytatódik a munka, átvette országgyűlési megbízó levelét Horváth István. Az első vizsgára készülnek, megkezdi tevékenységét a Tolna megyei vizsgaközpont. Benne volt a kulcs, ellopta, a felelőtlen autótulajdonosok figyelmét kéri a rendőrség. Építkezés, megoldódni látszik a vízzel vezetés Kétyen. Csütörtökön változóan felhős napos időben lesz részünk, estig csapadék nélkül. Helyenként kissé megélénkül a déli szél, ami enyhébb levegőt sodor a térségbe. Éjszaka délfelől tovább vastagszik a felhőzet, és egyre több felé kell számítani kisebb esőre. Friss hírekkel legközelebb csütörtökön este jelentkezünk. Addig is kövessék műsorainkat, illetve keressenek minket a Facebookon, ahol naponta friss hírekkel, érdekességekkel várjuk Önöket. Ha látnak valamit, ami Önök szerint figyelemre méltó, akkor azt osszák meg velünk, hogy másoknak is megmutathassuk. Mára köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!